Szoktunk egyébként beszélgetni, és csak most nem beszélgetünk. Jó, akkor felvétel lesz. Telefon. Valami? Jó, akkor a bemutatkozást tessék elkezdeni. Tessék. Jó, akkor először egy rövid bemutatkozást kérnék. Gergely Nórának hívnak, 4 éve tanítok itt az Árpád Gimnáziumban rajzot, művészettörténetet és filmtörténetet. Egyébként képzőművészként dolgozom, és hát örülök, hogy a tanári munkát is végezhetem, nagyon izgalmas. Ha génteszttel megállapíthatnák, hogy ki miben tehetséges, hogyan befolyásolná önnek a pedagógusnak az egyébként is tehetséggondozó munkáját? Örülne annak, ha csupa képzőművészeti zseni ülne a padokba, illetve örömmel fogadná ezt, vagy szívesebben tanít kevésbé tehetségeseket is, vagy bontakoztat ki kevésbé tehetségeseket is? Hát igazából én ezt még soha nem gondoltam végig, de minden esetre ez valóban a jövő nagy kérdése, hogy hogyan viszonyulunk ehhez a témához. Hát mivel gyakorlatom ebben nincsen, tehát csak elméletben tudok erre válaszolni. Én úgy gondolom, hogy a tapasztalat, amit a személyes kapcsolat ad egy gyerekkel, az sok irányba viheti az ember munkáját. Tehát biztos, hogy a tudomány nagyon sok mindent meg tud határozni, de valahol úgy gondolom, hogy lehetnek olyan sávok, amelyek kiszámíthatatlanok, és ezekre egy tanár tud építeni, úgy gondolom. Hát, hogy örülni kell annak, hogy csupa képzőművész tehetség ülne a padokban, hát nem lenne hátrány, de attól függetlenül ebben az életkorban nagyon nehéz eldönteni, hogy ki az, aki ebben az irányban tevékenykedik majd tovább. Az iskolában nem is célunk az, hogy képzőművészeti pályára irányítsuk a gyerekeket, hanem inkább az, hogy a gondolkodásukat valamilyen kreatív, alkotó jellegű irányba fejlesszük. Tehát a feladatok sem arra irányulnak, hogy egy művészi kiteljesedés történjen, hanem hát inkább a személyiségük fejlődjön, a gondolkodásuk, látásmódjuk. Hát ha minél tehetségesebb egy társaság, annál izgalmasabb, de mondom, vannak olyan rejtett szférák, amiket előre nem lehet kiszámítani. Mit szólna olyan világhoz, ahol a szülők egyre tökéletesebb gyermekeket szeretnének, és ezért egyre jobb szellemi és fizikai adottságokkal rendelkező gyermekeket rendelnének idézőjelben? Hát tulajdonképpen elméletileg ez érthető, hiszen mindenkinek az a vágya, hogy kevesebb gondja legyen, és az ő gyereke legyen a legszebb, legokosabb a világon. De úgy gondolom, hogy egy probléma, vagy egy nehézség megoldása az összekovácsolhat embereket, vagy átformálhatja egyik vagy másik felet is. Tehát nem biztos, hogy egy abszolút pozitív irány mindig olyan irányba sül el, ahogy azt gondolna az ember. Tehát, hogyha van egy problémás gyerek, mondjuk itt az iskolában, az azzal való foglalkozás, vagy annak a irányítása, az lehet, hogy elindít olyan folyamatokat, hogy ki tudja, hogy hova lukadunk ki. Szóval én abszolút naív módon közelítek ez a kérdéshez, nincsenek ilyen tudományos jellegű információim, tehát empatikus módon gondolom ezt így végig. Ha génteszttel lehetősége lenne megtudni, hogy önt milyen betegség fenyegetni, vagy a gyermeke miben tehetséges, élne ezzel a lehetőséggel? Hát szerintem egy bizonyos életkor után, amikor köztudott, hogy nagyon sokféle betegség jöhet, lehet, hogy élnék ezzel a lehetőséggel, nem tudom. Szóval ez is egy olyan helyzet, hogy ki tudja. Talán a prevenció manapság működik, és lehet, hogy akkor az ember úgy tudna az életét alakítani, hogy kikerül ezeket a dolgokat, de hát ez tényleg csak egy hipotézis.
gondolom így. És pedagógiai tapasztalatára alapozva, hogyan látja, hogy a gyermek sorsa mennyire determinálta a gének által, vagy pedig nem, és óriási feladata van akár önnek, mint tehetséggondozónak? Hát biztos, hogy a tehetséget egy bizonyos fokig lehet örökölni, tehát hogy a szülők milyen képességekkel vagy adottságokkal rendelkeznek, ez biztos befolyásolja a gyereket, de hogy mennyit foglalkoznak a gyerekkel, milyen körülmények között nő föl, vagy ő maga is milyen érdeklődést tanúsít ilyen vagy olyan dolgok iránt, szerintem ez is befolyásolhatja a formálódását. De hogy is volt a kérdés eleje, hogyha egészen konkrét, tehát hogyha tudom azt, hogy tehetséges képzőművésztőleg ez a gyerek, akkor az eddigi tanítási tapasztalataiból, igen. A pedagógiai munkásságban. Ha kevésbé tehetséges, akkor tudnál belőle? Vagy mennyire? Hát én úgy gondolom, szóval én magamat nem egy olyan tanárnak tartom, aki át akarja gyúrni a gyereket. Szóval én arra nem is vállalkoznék, mert nem is vagyok rá képes, meg nem is hiszem, hogy ez lenne a feladatom, hogy átgyúrjam, vagy átalakítsam, hanem inkább az, hogy terelgessem, vagy irányítsam az ő ambícióit, vagy figyeljem az ő dolgait. Tehát én úgy gondolom, hogy a tanár túl van értékelve akkor, ha azt gondoljuk, hogy ő átformál egy gyereket. Szóval vagy itt bejön a gyerek a elsőbe, és negyedikbe kimegy, és akkor nem ugyanaz lesz, aki volt. Tehát szerintem egy kölcsönös dolog, mert én is hatok a gyerekre, ő is hat rám, nyilván vagy az én gondolkodásom, hogy a személyiségem is formálja, tehát szerintem egy dinamikus dolog, nem tudom elképzelni, hogy olyan pontosan kiszámítható lenne. Köszönjük szépen!